A füstifecske Magyarország egyik legismertebb vándormadara. Tavasszal tér vissza Afrikából, és főként falvakban, tanyákon, istállók és házak ereszei alatt rak fészket. Csésza alakú fészkét sárga lyukból építi, amelyet növényi szálakkal erősít meg. Megjelenése jellegzetes. Háta és feje kékes-fekete, hasa világos, homloka és mellkasa rozsdaszínű. Hosszú villás farka különösen elegánsá teszi. A füstifecske rovarokkal táplálkozik, amelyeket röptében kap el. Kiválóan repül, gyors és fordulékony, így könnyedén vadászik a levegőben. Évszázadok óta az ember közelségében él, és szerencsét hozó madárként tartják számon. Az utóbbi években védelme kiemelten fontos.